A gyerekek táncban, énekben és versmondásban bizonyíthatták tudásukat először, azon a közösségi esten, ahol a cigány kisebbségi önkormányzat a településen élőket látta vendégül. Majd szépségkirálynő választás és bál várt a jelenlévőkre. Mindezek előtt azonban Buda Gyula Károly köszöntötte a vendégeket. Hál' Istennek büszkék vagyunk arra, hogy nagyon sok romát érdekelik, hiszen hogy a kultúra, a romaság egybe tartozik, kötődjön valamihez. Elsősorban az, és azokat a tehetséges gyerekek szeretnénk meg tehát, részesíteni, akik most neveznek erre a Kimitódra. A Sárospataki Cigány Kisebbségi Önkormányzat vezetője szerint az ilyen programoknak a közösségépítés a legfontosabb célja. Én úgy érzem ebben a közösségépítés az, hogy tartsanak össze, és ebbe a közösségbe, ebbe a társadalomba be kell, hogy illeszkedjünk. Anélkül nem lehet élni, hogyha nem fogadjunk el egymás kultúráját. Én annak is örülök most, hogy vannak itt magyar, nem, tehát cigányok is, tehát vegyesen vannak. Ez a rendezvény elég, tehát reggel 5-6-ig fog tartani, ugye, és én ebben nem az volt meghirdetve, hogy most csak romák, mondom, hogy többségben több magyar gyerek és cigány gyerek közösen. És ez egy példaérték, hogy most ebben a kialakult feszültség a roma és a magyar konfliktusok leküzdésében, ez nagyon nagy szerepet játszik, hogy itt magyarok, az igazi magyarok, a cigányokkal közösen megpróbálnak együtt élni. Buda Gyula Károly hozzátette, a város vezetése mindig segítette munkáját, ezért tudott a kisebbségi önkormányzat eredményesen működni. Most nincs ebbe politika, csak azoknak az embereknek, akik segítik, és tényleg, hogy mindent megtesznek annak érdekében, hogy segítik a cigány kisebbségi önkormányzatot, és nem hátráltatik a munkámat, hanem engedik. Ez itt a példa. Ezt bebizonyítottam, hogy január 31-ig, ugye 2010 elsőjé tartottunk egy nagyszabású évbúcsúztatót. Február 6-án romapárt szerveztem, március 6-a, most Kimitódot rendezünk. Tehát én azt hiszem, hogy 3 hónap alatt olyan mozgalmas szórakozás és mozgalmas kultúrát adunk a cigány és a nem cigány lakosoknak, ami fontos dolog, én úgy érzem. A programra Makoshogykáról, Olaszliszkáról, illetve más szomszédos településekről is érkeztek vendégek.